győzelemre is törekedtek egy ilyen betyáros hajrával majd? Igen, én mindig mindenhol győzelemre törekszem, csak el kell mondanom, hogy egyetlen egy ellenfelünk van, az pedig, illetve nekem egyetlen egy ellenfelem van, az pedig ez a csávó, aki ebből a visszapillantó tükörből belülről, hogyha úgy állítom, rám mosolyog, az az én saját magam. Ha magamat le tudom győzni, mi már győztünk. Az, hogy mindez, a mi felkészültségünk, tudásunk, eddigi tapasztalataink hanyadik helyezésre lesz elég, hát ez természetesen az első körben a versenytársaktól fog függni. Hogy látod az idei mezőny, nagyon sok új ember van, nagyon sok emberrel találkoztam itt a rajtnál, akik ezúttal nem indulnak, vagy nem versenyzőként indulnak. Az új csapatok azok kemény konkurenciát jelentenek, mondjam így, hogy a ősbamakósoknak is? Én úgy gondolom, hogy egészen a befutóig nekünk nem kell azon gondolkodni, hogy mikor, hol, hanyadik helyezésünk van, illetve hogy állunk, kik a jobbak, kik a rosszabbak, hiszen menet közben ki fog derülni. Természetesen, mint ahogy mondtad, vannak visszatérő arcok, például a cseh Subaru team, hát én csak pozitívan tudok róluk nyilatkozni, mert bármikor megküzdünk a pályán, viszont ők is barátságból vannak itt úgy, ahogy mi is, de természetesen azon csapatok, akik most újak és itt mutatkoznak meg, ők pedig a pályán majd ki fog derülni, hogy mire jók. Én úgy gondolom, hogy mindenki ambiciózus tervekkel jön, ami engem elszomorít, és ezt korábban építő jellegű kritikaként mondtam, hiszen mi itt vagyunk most is, és szeretnénk máskor is, hogy ez egy olyan csapat, amihez lehet és érdemes tartozni, ez a Bamakós csapat. Sajnálatos módon sokak elmondták, miért nem jönnek újra meg újra vissza a versenykategóriába, és sajnos ezen emberek közül legtöbbször mindenki ugyanarra hivatkozott, és én ezeket a hivatkozásokat továbbadtam, pont azért, hogy minél bővebbek legyünk, mert ez a verseny kinőheti magát egy igazán az összes többihez képest lóbüdzsén üzemelő fapados Dakarrá is. Hát én kívánom, hogy az idei év erősítse azt a szándékot, és a jó híretek aztán tényleg jusson el odáig, hogy azzá válhasson ez a verseny, amit így megálmodtok. Már én azt gondolom, hogy most is, ha itt körbenézek, azért nagyon sok izgatott arcot, nagyon sok mosolygó embert látok. Van ennek az ügynek most már nagyon komoly neve, és hát gondolom, hogy ti aztán főleg fogjátok erősíteni ezt idén is. Szeretnénk mindent elkövetni, de ha más nem, elmondhatom mindenkinek, nyugodtan figyeljen ide. Mi, mint alföldi csikós betyár parasztgyerekek, mi a Gulyát behajtjuk, az utolsó autót is behajtjuk a célig. Legyen így, jó utat!